Fiatal. Tehát jóval bátrabb az első 100 méter tempója, mint ami volt a tapogatózó hölgyeknél. Halad gyorsan összeállnak, az első 200 méter pedig 30 körüli, volt 30-31-es részidő. Bagó Martin vezeti egyelőre a mezőnyt, mögötte a 37-es rajtszámon Mateusz Zagrabov, és aztán jönnek a többiek. Jön az első 400 méter. A Ljubljanaiak egy picit kétel ezen a 800 méter első körében leszaladnak, de most figyeljük egyelőre az élet, ahol Bagó Martin, a Budapest válogatott kezet, és ahogy mondottam, volt mögöttem Mateusz Zagrabov. 250 méter vége. Most már csak 200, egy 33, egy 34. És úgy néz ki, hogy ebből hazai győzelem lesz. Majd az utolsó 110 méter következik majd, és továbbra is Bagó Martin vezet. Lehet úgy, mint a hölgyeknél, rajt célgyőzelem születik, csak az éppenséggel a hazai versenyző mutatta majd versenyző is lesz. Bagó Martin érkezik az utolsó 50 méter. Nagyon-nagyon megküzdő futással, és majd lehet, hogy még a második hely is veszélyben van, az Ágrami fiú elfárad a végére. A tájékoztatóra pedig 2 perc, 2,95 másodpercen áll meg, de itt most nem is annyira az idő volt a lényeges, hanem pontosan a helyen.